And now here we are at last, the reboot of the movie series, in memory of Kazuki Takahashi. Without him, the movie series would never have come to life. So many things would never have come to life. Seriously, if he never made the Yu-Gi-Oh series, we wouldn't be here right now. We will forever be grateful for that. Yeah, it's just, he was taken too soon. But he died saving people's lives, from what we know. People stuck out in the ocean, he went to go and save them. Unfortunately, it cost him his own life, but he died a hero. Hey. The good die young, but pricks live forever. But anyway, that's enough about that. Focusing on the movie itself, Battle of Gods. After so long with the movie series, Thomas decided it was about time for a proper reboot. Plus, so he can get this main series itself to be a little more conjoined, focused, and not a little bit all over the place. This takes place in 2010. And here we have Lehel with a wig, and without the glasses, because, well, it's in the past, you got what you got. This is canon to both movie series and RLDS, and a fun part of the reboot series, the fact that since this stuff is canon now, the stuff that wasn't technically previously but was just added after the fact, we can do stuff like this now. You know, address the stuff that became more like that. If that makes sense, like stuff that we added to the lore later, we can now properly put in now. There. I didn't know Vanguard of the Dragon had all those eyes on it though. That's an interesting design. Kinda fits though. Also, if you want reactions to the RODS series now, check out Shmirko's channel. He did a live stream for the entire RODS series. I haven't seen it myself yet because I don't want to get spoiled yet, you know, get that thing. I mean, I saw it like 5 years ago, but, you know, I want to get that fresh into Tyrant Dragon from the get-go, damn. Everything to yourself. I don't think Tyrant Dragon was out in 2010. Oh, you're not ready. Poor Lehel walked in here with the structure deck, and Thomas is like, alright, I got full power Critias right here. What? I got my own dragon too, you're not special. Yeah, wait, it's kind of though Atlantean Dragon versus Atlantean Dragon. I know Blue Eyes Tyrant Dragon isn't itself a Atlantean Dragon. It was made with Critias, it counts. Thomas would see that and think, I should put that on a Blue Eyes Twin Burst Dragon. Kill. It's a good counter to dragons too. The dragons have an anti-dragon strategy. Okay, so that's why the defense is red, because it's the mode it's in. Gotcha. Hát ez nem volt túl sok, így nem fogod egy könnyen megnyerni. Úgy néz ki a védekező állásban lévő Akkor aktiválom a Fantastic Crush. Well, might as well. Felszerelhető egy normál sárkány szöveget. A Lester Dragon pedig éppen az. A kártya hatását pedig hamarosan megtudom. Lester Dragon, támad meg a hósárkányát! Átüti a védelmet? Yep, Fantastic Spiral Crush. Basically a Fairy Meteor Crush. That's not all, we could also summon a Spiral Dragon from the deck. Fantastic Spiral Dragon from the deck. And it gets equipped with that equipped spell. Úgyhogy a támadásról aktiválom a nutrienzét, és kapok 4 He didn't use that earlier because he didn't know he was going to take piercing damage. It's not a misplay, it's just I didn't know. Ezt megúsztad, de nem tudom, hogyan akarsz ezen az álláson fordítani. I mean, you could say it's a misplay to not read, but... Én bízok a Pokémenébe. Csak figyelj! Kisjátszom húzott lapot. Kidobom Black Castle Soldier, Radiantnek, húzhatok 2 lapot, majd kijátszom az Ancient Rules, és a kezemből leívhatom a harmadik kósarkányt, akit fel is áldozott, mint hozzá kijátszom. Majd telefán végre, kósarkány nem jön temetőbe, és húzhatok 2 újabbat. Meg is van, amit kerestem. Kijátszom
Az Ultimate Fusion. Oh, jeez. 3 óságát visszakeverek a pakliba, That was a nice shot. They go from grade back to deck. 3 óságát kevertem vissza, ezért 3 lapot elpusztítok nála. És hogy lejön Ultimate Dragon, vagy elpusztítom a 2 sárkányodat, és a deck fix. Ultimate Creature of Destruction artwork. Is it a bad sign they can recognize all these cards based on the artwork? Probably. És még lehívod a legerősebb szörnyedet is. Mégis milyen lap az? Ultimate Dragon, támad direktnek. Majd egy lapot szetelek, hogy téged érjen a köröm. Lássuk, ezt meg tudod-e oldani. Just bring it. Érzem, meg csak egy megoldás maradt. Az én legerősebb fúziószörnyem erősebb, mint a tiéd. Már csak ki kell húznom a... What are the cards? Guide me. Yes! Ez az! Aktiválom a kezembe került lapot. Dragon's Mirror! Bizony. Kivonok 5 lapot a temetőmből, és megidézem. Az 5 fejű sárkány. Mine's bigger. 5 fejű sárkány. Üsd le az Ultimate Dragon! Azt hiszem, ez a párbaj eldőlt. Egy kisebb csodára lenne szükséged, hogy innen fordítani tudtam is. Huh? Hol vagyok? He's having a vision. Domás, add a Shameless-t és menjen neked. Hagyjál békén, démon! Nincs szükségem a segítségedre! Tamás, minden rendben? I think that was supposed to like get people to think like maybe it's not like, those who didn't know it was a reboot might have been like, oh great, darkness is back again. No, it's at least the darkness is back for the first time. Or it kind of gives the idea like Thomas has been consistently hunted by darkness wanting him. Which probably another reason why in the first place. Like this darkness guy is constantly getting under my skin. That's it, I'm done. If I don't duel, you can't catch me. Kind of Final Destination, but darkness. Dragon Master-nál te üti el, GG! And so like Monster Stone dead. Good game, Lehel. We'll see you again in RLDS. Várj! Tamás, miben segíted? Gratulálni szerettem volna a párbajhoz. He did put up a very good fight. Lehel always pushes Thomas to put in that little extra effort. Between him and Bensei and Alexander, they're like the top 3 opponents for him. Everyone else makes him work, of course, but Thomas, with these 3 make him really work for Indokot nem it. árulhatom el, de ezt a lapot szeretném neked átadni. But anyway, yeah, Thomas is retiring. Take my blue eyes. Egy kékszemű hósárkány. De hát ezt nem fogadhatom el. Ezek a legerősebb lapjaid. Kiérdemelted. Már régóta ismerjük egymást. He had 4. Mégis 4 van belőle, That's why he's és willing már to get rid of valamikor 1 adom, anyway. akkor az legyél te. Tudom, hogy te ki tudod belőle. But then again, as I said in the original, suddenly Konami decides you can have 4 copies of a card in a deck. Thomas comes knocking on the door again. Gimme, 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 gimme. Mi akarsz kezdeni az életeddel? Nemrég újra találkoztam egy gyerekkori barátommal, Bencével, lehet nem ismered. Most őt fogom tanítani, elég nagy reményeket tűzök hozzá. Akkor ezek szerint lecseréled az eddigi tanítványodat? Jóval több vagy annál már Lehel. Igazi rivális lettél. Remélem még találkozunk. And they will, again and again. Minden jót, Tamás. Viszlát Lehel, vigyázz a hósárkányomra. It's good to know they're still friends in real life too. I don't know how close they are, but it's the small things, you know? Just know, sometimes knowing that just people are cool is all you need to know. Now for 2 years later in 2012, drone footage. Now we get to see Thomas home alone again. Just like in the original timeline. Then we start with him being home looking at cards. Now we get to actually see the flashback. Wait, too close, it just bonks the frickin' wall. Like in Spaceballs. Actually, I think it's the same house too, with the same ornaments in the background. Which means either Thomas hasn't updated his house that long, or they just want to be true to the original. Bence! Which I can believe both, honestly. Képzeld, élettem az idei duel Even the shots are similar. Mi? Már vége is a verseny. Give that real feeling of nostalgia in the original Nem series. volt ugyanaz nélküled. Nem is érzem igazi győzelemnek így. Mire célzol megint? Hiába lettem bajnok. Addig nem fogadom el a győzelmet, amíg téged le nem győznek egy párbajban. Bence, ezt már 1000-szer megbeszéltük, én abba hagytam a játékot. Miért? Verhetetlen bajnok voltál. Zsinóban 3 világbajnokságot nyertél.
És hirtelen abba hagyod és visszavonulsz. Mondtam már, Bence, csak szimplán beleuntam. Miért hazudsz There's nekem? a lie, the Most darkness is a kártyáidat bújod. Tudom, hogy pár Well, that could be a part of it. Bence, mondtam, hogy nem. Á, már értem. Ebben a szinkroidézős időkben a te hósárkányait semmit nem érnek már, és emiatt nem mersz játszani. Bence, ezt von vissza. Yeah, Hósák synchro is mindig a new erősek mechanic vannak. at the time. Bizonyíts be egy párbajban. Na jó, Bence, most felhoztál, Which- csak hát beszóltál a hósákány. Egy pár. true and De false. ha én nyerek, soha többet nem hívhatsz ki párbajra. Haha, áll az alkut. Tudtam, hogy lehet veled egyezkedni. Na jó, összerakom a paklim és mer. Készülj. Rendben. Találkozunk a víztoronyban. Oh shit. Here we go Bet. again. Kept it pretty accurate to the original script, and Te akartad, Bence? actually had the outfits be pretty similar, especially with Right. with Ben Say's old classic blue jackets. What if they kept it for all these years, or it just I found a similar one? Who knows? Meanwhile, with the bad guys, Alexander and friends. But now that we know about Darkness and all of this cronies and stuff, we can actually have a moment with the bad guys. legmegfelelőbb gatatestet, és átadni neki a 3 istenkártyát. Értettem, Darkness nagy úr. Bízza csak rám rá. Ha valaki le tud győzni, miközben irányítom, az valóban méltó ehhez. Neked akartam adni Alexander, te vagy a legerősebb árnyátékosod. Obelisket pedig te fogod őrizni Ókis. Megtisztel, Darkness nagy úr. Sly felőrzésére pedig már kinéztem magamnak egy nagyon erős párbajt. Nagy úr, nem Armetírre akarta bízni? A fivérem nem ért helyet a telepemben. Így a büntetésből itt marad az árnyékvilágban. Még szép, hogy nem értek vele egyet. A szent bestiáim erősen rekúr istenkártyát. Velük kellene hódítani a világot. It's a dick measuring contest. Akkor tegyük kis érdekessé. Miről beszél? My secret beasts are better than your Egyptian gods. No, they aren't. You want to fight over it? Okay. We never got to see sacred beasts versus Egyptian gods in the actual animes. But hey, we get to see it here. Lefokozlak, és hadúrhelyet csak kapuőrző leszel. Micsoda? Talán mégsem érted erősnek a szent bestiákat? So that's establishing why the masks are the same. Armatile got demoted after this duel to Gatekeeper. Which I imagine there might have been either willingly or there's a little bit of mind control involved. Just be like, you're my gatekeeper now. Magic. Aki álma terraformingot, kikeresem Fallen Paradise, ki is játszom. Lévom, But this is another detail I do like, just the fact that since Armatile's canon now, we can have him in the past and have the scene like this. There wasn't two of the bad guys just working in darkness. We don't know anything about what they're doing or this stuff. But again, there's also nothing wrong with just being like, and now for the bad guys. What are they? Probably no good. Ki is játszom a húzott rá Disciple-t, majd két másikat lépek a kapuból védelmi állást. Állj! Akivel az eldobnod. Özökeink úgy a Secret Beast, amikor a Secret Beastot értelemben, mindig megkapom a szünyed álló gondját, amikor megítél. An S-Beast, there's some sacred ed. Mindegy, A few short hands are fine. is le foglak győzni. Especially when I just subtitle an entire hour and a half long movie. Yeah, we can have short hands. Két Disciple-t, és lehozom Obelisk-et. That's a great shot of Obelisk. Obelisk támadódját megkapom értkomként, és adok 4-et. Amit most kaptál, ezt el is veszitek. Obelisk, támadj direktbe! A körön végén szetelek egy lapot, és jöhetsz. I guess since it was speaking Haman was on the field when Obelisk was summoned, sorta, kinda, technically. Megidézel, House Moon Indixet, rárugom, és lejön. That's just the first effect, meh. Fallen Paradise miatt húzok 2 lapot. Was feeling Radiel, great támad on meg that. Obelisk-et. Állj! Támadás alapján Simon Stable Radiel, vagyis Radiel kétszer támadhat, és... Romeo's better than Obelisk, get fucked! Radiel, üsd a Obelisk-et, és... Bonk, bonk. Sok esélyed nincsen, de jöhet. Nem volt rossz, de most én jövök. Ki is játszom a húzott Pot of Extravagance, vagyis kivonom 6 lapot az extrából, és húzok 2 új lapot. Megidézem Raptor Slime-ot, és idézek 2 Pocket. Rendben, kapok előtt azért. Aktiválom az Ancient Chantet, vagyis kikeresem rá Sphere módot, feláldozom a 3 Slime-ot, megidézem, Sphere mode is special feláldozom, summon, és so lejön there's rá. nothing wrong with that. A Like I said, ooh. Aktiválom a Super Team Body Force, vagyis visszajöttem mezőre egy olyan szörnyű, Interesting choice for an Egyptian god deck, but hey. Ooh, I like the fact that Obelisk has a little snort Inkább coming nem out of his nose, támogatok, like a szetelek egy bowl. lapot. És jó. Rendben, ide térni. Húzok. Kijátszom a
Once again, we never see Uriah. Avatar only summoned Uriah once. That was against Hamas. You know, you can't summon all three. Bet. Állj! Aktiválom a Blaze-Conon, vagyis felállítom a Rollinsket, és rá megkapja a támadó pontjait. Nem Just enough to survive. Hát jó, akkor helyez. Ne bízd el magad, én jövök. Ki is játszom, a Pot of Desires, és kivonok 10 lapot a fogtetőről, és húzok 2 ujjat. Chomney! Aktiválom a True Name-et, eltállom a pakli megfelső... Joel's watching him do that thing like, I bet I can kick that when that happens. Eltaláltam, és megérztek egy istenkáját a pakliból. Bejön Slicer! Aktiválom a Monster Reborn, hogy visszahozzam odaikre. Kijátszom a Millennium Revelation, vagyis kidobom Furnace Modor, visszakapom Monster Reborn, leküldöm Revelation, a Monster Reborn visszahozzam rá. Beírtad, mint 3 isten kártyát, lehet legyőzni akkor sem tudsz. That's not his goal! Ennek a meccsnek, itt és most vége. Feláldozom a 3 He isten has Harakati! Abban a pillanatban It's still in his deck. A párbajt megnyer. Harakati's an instant win condition. Az lehetetlen. GG! Avatar put up a good fight though. Lehetetlen. Good shot too. Azt hiszem, most már tudod a helyed. Örökre kapőröző maradsz. Nem hiszem el, hogy ennek az istenkötjek ilyen erősek. Well, that's when you got a lot of support. Alexander, vigyétek véghez a tervem. Nem ez is, számodra másfaltomban. Azt tudom, hogy a szolgáiddal indulj el, és szerezd meg nekem a legelső párbajzók lelkét. Don't worry! I like that we're referencing Nemesis though. Again, see him in Már tudom RLDS. is kikkel kezdjem. GG, you put up the best fight, the Sacred Beast could. Unfortunately, kinda hard to be an instant win condition. Still, good try though. Make Darkness sweat, probably. Thinking when you have an instant win condition in your card all the times, I don't know. So I just like the fact that we can bring it up again, and that is again the benefit of a reboot. You can bring back stuff that wasn't in there originally. Not saying all reboots are good, but at the same time, not all reboots are bad. It depends on the writing at the end of the day. Na, már azt hittem, meggondoltad magad és beijedtél. Ne húzkodj az alboszlánba, Bajszár Bence, mert pórul járhatsz. Tényleg, jut eszembe. Tudod még, hogy kell szinkroidézni? Majd meglátod. I have a tuner, I have Dragoonies in my Na deck. ezt már szeretem. Mutasd meg, mit tudsz. And again, Bensei doesn't know that. Akkor párbaj. Reading your opponent's deck is technically cheating. Oh, psh. Even when we're outside, we look inside. Tudod mit, Tamás? Kezdj el, te úgyis régen játszottál. Oh, at least they're trying to do some middle ground thing where it's like, well, we filmed the outside. That's different, right? I guess. Vagyis húzhatok 2 lapot a paklimból. Maybe this is technically private property or something. A sárkányt és a trédint, kidobom a temetőbe, és itt húzhatok még 2 lapot. Whatever. Először visszatelek egy lapot. They're trying for a middle ground. Ezért a Fine. temetőből instant képesség aktiválódik, leívhatok a mezőre, és flight a Beast-Dragon. Majd a Beast-Dragon képesség is aktiválódik, hogy kezembe vetek egy Advance Equalator és egy Chaos Max Dragon. Jöhet Bence. Én jövök. Húzok. És most megmutatom neked, milyen is az a szinkroidézés. Mivel nincs olyan értelem, ezért megidézem Crimson Resonátort, mivel van egy tunnel a pályán, ezért lejöhet Lightwing is, őket összeszinkrozom, lejön Imagine this is how Synchro started. Visszaidézem a temetőből Crimson Resonátort. Mivel Crimson mellett csak egy szinkroszörnyen van, így 2 másikat kifatok a pakliból. Anytime Konami introduced a new mechanic, I just think to myself, look at the later stuff of it, think, how did they start with that? 2500 életben, hogy gyógyulok. És ellened le fogok hívni a legerősebb szörnyet az első körben. Redet és Rebel Probably would be like this game's dead because of this mechanic. Might have had a few points. Hey Red Nova, you didn't need an assault mode. Ahány tudál van a temetőmben, így 5000 lesz a támadó pontja. But it is nice to see you all the same. Tamás, szemelek egy lapot, majd átadom a kört. Te jössz. Szép volt, Bence. Én jövök. Also, the assault mode does not give it extra attack points when it does something else with tuner monster. Just like, no, you haven't gained 1000 attack points per tuner in the graveyard. Zexel would be very disappointed in you. És keresek a pakliból egy Senatus. Akkor megidézem Senatus. Senatusnak kidom a kezemből Phalanxot, így a pakliból csatolom mögé Close.
If I'm gonna run into a magic cylinder, I want to run that thing at full freaking force, goddammit. Csatolja meg a még bőzt. Akkor megint lejön. Egy szinkrozom. Raktára, vagy Brakra, becsatolja magam mögé a temetőt. What was that about I can't synchro summon? De Brakra még csak a kezdet. Folytassuk a szinkroidézést. Micsoda? Akkor mégiscsak ismer a szinkroidézést. I said don't go to tournaments. You think I haven't been keeping up with the game? Lejön Ascalon és Ádám. I've taken breaks from Yu-Gi-Oh before. I still try to keep up with what's going on. I don't play it, but I just try to keep up. Like, okay, they got a new mechanic. Let's see what's going on Majd here. folytassuk. Játszom az Advanced Synchro-átot, a pakliból a temetőbe dobom a harmadik korsárkányomat, és a kezemből lejjel támadó állámra. Chaos Max Dragon! Készülj, Bence, mert most támadok. Akkor kezdjük. Ascalon! Támadj Bence direktbe! Aktiválom a Reanimation Wave-et. Először is megfelezem a rámért sebzést. You're gonna need that half damage, especially against those two Dragoonian level 10s. They're assholes. I noticed you were trying to play the game. Stop that. Chaos Max! Támadj direktbe! Hát jó. Te jössz, Bence. Mutasd meg, mit tudsz. Hát jó, én jövök. Egy megoldás van. Supernova. Well, minden szörnyet képessége megállódik. That solves that problem. Nem sebződhet. Törölik a képességük. Kijátszom a Destiny Draw-t, kidobom a Malicious. Good old két Malicious. lapot. Kivonom az egyik Malicious, így a pakliból megidézhetem a speciálisan. Majd aktiválom az It's got legs now. Így megidézhetek egy Krevot. Pakliból speciálisan. De aktiválom White Wing képességet a temetőből, kivonom, és egy Red Resonátot a kezembe lehetek. Red Resonátot meg is idézem, és a három szörnyelet összeszínozom, és leidézem Tyrant Red Dragonite és minden. Tyrant képesség, hogy elteszik ki az összes rokon a pályán saját magán kívül. Francba! Mivel nem tudlak támadni, ezért át is adom a kört. Én Yeah, jövök. there's no point attacking, but hey, you nuke this field. Ki is játszom a trénét, kidobom Black Luster Soldier, és így húzhatok két lapot a pakliból. Oké, aktiválom. It is weird seeing all these modern cards that are supposed to be 2012, but the movie series really reached the point where it's like, well, we gotta keep up with the modern game if we want to see the modern game. We're in 2012. Yeah, but people wouldn't want to see the old stuff, I guess, or something. But it's like, no, that's, Black Luster Soldier. I can't prove that's the mentality, but it just seems like, why not just go for the old school stuff? Dragon Master Knight. Üstü Bence. I've seen the views for the old Yu-Gi-Oh stuff. They still get pretty dang good. Nem hiszem el! But I keep up with the times, I guess. Good game, Bensei. Ennyire ne törjél. Lehet, hogy csak jobban húztam. Maybe I better draws. Maybe I'm the better duelist. Who knows? Állj! Ne feld az egyességet, mivel legyőzte legtöbbet nem... Yeah, you're never allowed to challenge me again. See how long that holds up. Hé! Ha nem tévedek, te vagy Tamás, igaz? Igen! Ki kérdi? A nevem BZ. Én is párbajozó vagyok. Nagyszerű! That's nice. Bye. Szeretném a segítségedet kérni. De hogy biztos legyek a dolgomba, előbb párbajozni szeretnék veled. És mégis mihez kérnéd a segítségemet? Azt csak akkor árulhatom el, ha legyőzöl párbajban. Hát akkor sose tudjuk meg. Párbajoz velem! Veled? I do kind of like Thomas just shrugging him up, just be like, yeah, I don't Hát jó, care. éppen ezért. Ha le tudod győzni Bencét, kiállok ellened. Tehát It is akkor proving legyen. like how much faith Thomas has in Bensei as a duelist, though. Just be like, yeah, you're not getting past Bensei. I don't care at that point. And if you do get past Bensei, he's not worth my time anymore. Hát jó, akkor kezdek én. Megidézem magam a Red Resonátot. Champions go first. Oh, so Thomas is going to duel me then. Szinkrozom őket, Red Rising Dragonnák, és én temetőből visszajöhet a Red Resonátor. Red Resonátor képességével megkapom Red Rising támadását. Itt kapok 2100 támadó pontot. A szörnyemet összeszinkrozom, Red Dragonát mindén. Majd szetelek egy lapot. Hát jó, akkor mutasd meg, mit tudsz. Hát ez nem volt sok. Majd én megmutatom neked, hogyan kell szinkrózni. Megidézem Synchro Carrier. Good old jump deck. Good to see. Összeszinkrozom őket. I've Beidézem. been complaining a lot about the RDA support. Majd but it's megidézek really- 4 túlát. Hello, Junk Speeder. I have won the game. I really got hope. The new stuff for Junks is really good because I just hope that their playstyle is not. I summon Junk Speeder. Do I win or do I lose? Depends on if I get ashed or not. Charge Warrior és Fleur Synchro. Összeszinkrozom és megidézem. Chevalier de Fleur. Majd a túlát The RDA support just bugs me more in the sense of like, okay, Konami, you can stop supporting this archetype now. Konami heard that as, so only support them. Got it. A
pályának képessége miatt feláldozott Jack Synchron, Paklimból megidézem Synchro Carrier, összeolvasztom őket, és megidézem Road Warrior. Really, some of that thing legitimately. That's not so easy. Temetőbe került, ezzel a temetőből megidézhetem Junk Synchro. Road Warrior képessége miatt a Paklimból megidézem Doppel Warrior, majd összeszinkrozom őket, és leívom Access. Majd Doppel Warrior képessége miatt kapok 2 token. Aktiválom Axel Synchron képességét. Paklimból kidobok egy Junk Synchron, így 3-mal csökken a szintje. Összeszinkrozom őket. Lejön Martial, Metal. I thought he was gonna make Quasar for a second, like, no, the levels aren't right. Jet Synchron. Szintén összeszinkrozom őket, és lejön Formula Synchron. Formula Synchron miatt pedig húzok egy lapot. És most leidézem a főszörnyemet. Formula Synchron és Road Warrior összeszinkrozom, és leidézem Stardust Warrior. Oh, great. Stardust Warrior. Támad meg a Red Dragon. Suicide. I like how they built that bonus, though. Állj! Yeah! Kívánok Blur képességét. And there's one for your counter. Nem igaz, hogy senki se ellen lehet ezt I can never resolve Mirror Force, and you never will. No, not gonna resolve Mirror Force, period. Mivel Stardust Warrior elpusztult, képességével leívhatom az extra deckből Road Warrior. Road! Blur! Támadjatok direktbe! Ow. Nem rossz. Rendben van, bajnok. Most mutasd meg, mit tudsz. Na jó. Ideje megmutatnom, hogy miért én vagyok a baj. Megidézem speciálisan a Rezonátor, normálban Witch of the Forest-et, összeszinkrozom őket ismét egy Red Rising Dragonnál, és Red Rezonátor visszavezetem a többől. Witch of the Forest miatt keresitek a pakliból egy Creation Rezonátort, majd Red Rezonátorral kijelölöm a szörnyelet és kapok 3000 életerőt. Mi? Road Warriort is ki tudod jelölni? Yep. Szinkrozom őket és megidézem Starlight Dragonács mindent, majd aktiválom a képességet. Hey, now blow your shit up. Hogy akinek ugyanennyivel kevesebb a támadó pontja, mint neki. And you take fire damage per monster. Minden elpusztult szörnyel sebzőt 500 életet. Ez ilyen erős lap. Mivel van szinkroszörnyel térfelemen, ezért speciálisan megidézhetem Creation Rezonátor, Synchro Rezonátor. It is I see all the updates for Benzay and all that stuff go into effect, but the rest of it's simple. I summon Junk Warrior with 13,000 attack points. Rendova, támadj direktbe! Or 13,100, but still, really big monster with really big number. Jöhetsz. Rendben van. Lássuk, hogy tudom ezt megfordítani. Aktiválom a varázslapomat, Intercept Hét, a szörnyed elfordul védelmébe. That's an interesting piece of tech. De ettől függetlenül effektel akkor sem tudod elpusztítani. Megidézem Junk Synchro. Also returns to the extra deck at the end phase. Temetőből. Összeszinkrozom őket. Így speciálisan megidézhetem Junk Warrior. Doppel Warrior képessége miatt kilok 2 token, és így Junk Warrior támadása 3100 lesz. Aktiválom a Spread Fist-et. That's a good way to get the job done. Nem aktiválsz, kártya effektet. Double piercing too. És ezen felül kétszer annyit sebződsz. Shrug, this is such an epic anime reference. A kezemből aktiválom Rush Warrior. Vagyis Junk Warrior támadása megduplázódik. Micsoda? Double attack while doing double piercing. És ezen felül a 2 token is megtámad. Ez közel volt. El kell ismernem, tényleg jó játékos vagy. Ennyit tudtam kipréselni magamból. Fejezd be. Én jövök. Then I'll push you even further. Megidézem Azkator Downwalker, és egy rezonátort tudom a temetőbe. Azkator képességével Fire-et Azkatort megidézhetem a Fire-ra, és így szinkrozom őket Portrait Dragonács mindé. És használom is a képességet. It's really awesome that the Sun Dragon and Moon Dragon got support like that. It's just a shame they got taken by basically every other archetype. Good game, Beze. You put up a great fight and put me down to 200 life points. If only you ran Sparks. Te is ilyen jó párbajozó vagy, Bence. Most nyertem meg a legutóbbi világbajnokságot, mégis mit hittél? Tamás és én sem Yeah, vettünk részt. yeah, you won the last tournament, but you're not Tomas, so shut up, bitch. Fogd be! Épp most vertelek. Are we gonna have to do it again? Csak Tamás segítségét akartam kérni. Hát te is elég jó párbajozó Imagine vagy. in this movie. Segítségünket Oh, mégis yeah, mi imagine lesz? in this movie timeline we just Világunkat nagy didn't veszély bring along fenyegeti. Bensei. És az, hogy megmentsük, a legjobbakra van szükségünk. A legjobb mikre? Párbajozókra. Gyertek velem, kifejtem. They don't follow him and the movie series just ends in a half hour.
Reboot timeline, darkness wins. So you're saying they call themselves the Pendulum Knights? No, that's not what I said at all. How did you even get that? Nos, én egy szervezetvezetője vagyok, aki megvédi a világunkat az árnyátékosoktól. Árnyátékosok? Sosem So the volt fact mindig it's the úgy. same location as the Van first egy movie makes me think like... párhuzamos világ, amit árnyvilágnak hívnak. Did Thomas have his own house at the time, maybe? Győzik le a párbajozóinkat. Tehát azt Is akarod there nekünk some- mesélni, hogy live ezek with egy them? másik világba jönnek Or- át? I don't know. Higgyük el A neked. lot of questions that Akár could be asked, but elhiszitek, hey, akár it's still nem. cool to Ez see így it van. again. Azt viszont biztos tudjátok, hogy a világunkban van 3 istenkártya. És mindössze Nothing csak wrong egy with a looking at their mindegyikből parents a still, of course. világunkban. I'm just saying, Igen, like, ezt mindenki you know, tudja. leads to Nos, questions. eredetileg mi őriztük őket. De But az probably árnyátékosok that's nothing vezére, bad. Darkness, legyőzte az őrzőinket. És most náluk van mind a 3 istenkártya. That's because you gave it to three Guardians. You should have given it to a German cowboy time traveler. Rookie mistake. Azért kerestelek fel titeket, mert most a 3 istenkártya 3 különböző árnyátékosnál van. Ha őket le tudnánk győzni párbajban, akkor vissza tudnánk őket szerezni. És tudjátok is, hogy merre találjuk őket? Igen, Slifer egy Zoll nevű párbajozónál van, akinek már tudjuk is a He koordinátáját. probably lost a few Segítetek moves to legyőzni. Zoli, which is how he Rendben. knows Még who ha nem is has hiszünk ezekben az Slifer. árnyátékosokban, az biztos, hogy az istenkártyák nem kerülhetnek rossz kezekbe. Zoli's just not gonna not Rendben, summon segítek én is. Slifer. Nagyszerű. Akkor induljunk. Onward, gentlemen. Let's go save the world. I guess we get to recreate the car drive. Of course, different car now, but it's where they just we drove forward a couple inches. They actually pull in. Ah, the good old traditional abandoned wasteland. What even was this place? Originally, like some sort of military base, maybe? Hello. Ha Zolival akartok párbajozni, előbb engem kell, hogy legyőzzetek. Be kell bizonyítanotok, hogy méltók vagytok rá, hogy küzdjetek ellene. Ez tényleg egy másik dimenzióból jött, tehát igazad volt. Why would I lie about Így van. that? És ha velem játszatok, az egy This time the Shadow árpárbaj. Rider isn't Mégis just mit akar a Densei ánypárbaj? the Mask. A párbaj előtt tétként fel We kell have more vennetek a friends now. papírokat. Ha én győzök, megkapom az egészet. Viszont ha ti győztök, bármelyik lapot kérhetitek tőlem. Akkor nekünk egy elég durva lapot kell mondanunk, ha az egész paklinkat föl kell rakni. Nevezd meg egy lapot, és én megidézem az ányvilágból. Legyen Black Luster Soldier, Invoy of the Beginning. De BZ, az egy tiltott lap, és csak egy van belőle a világon. And he has it. Also, that's a change from the original because this is something that Shirko put out in his rewatch of the movie series. Azért vigyázz, In BZ, the nem original, there were very few, like 4 or 5 in the world. This time, it's one of a kind. Or I guess 2 of a kind now, but Így kicsit izgalmasabb, mint egy átlagos párbaj. gives it a bit more Ellened bevettem azt a paklint. excitedness, I Amit az guess. So, like, árnyátékosok give ellen it a fejlesztettek higher tőle. rarity. Ó, ha legyőzlek, azt kell nekem adnod. És I think your point is like, it's like, would you like it to be like one in the world or like one of a few? Because one of the few needs to sound a bit more realistic. Akkor árpárbaj. Akkor párbaj. One of the, like one in the world makes like a chosen one philosophy. But I'm probably overthinking just like how many of this one trading card exists. You know, it doesn't really matter. Tudod mit? Kezdte. Hát jó, akkor kezdem. Megidézem Maradoni 2. Képességes On the way returning to live artwork. Alright. Majd szinkronizem őket. Hey, get some art arts, I'm down. 2 Rolandot. I Captain Roland. És az effektjét. Vagyis már a körön végén, a paklimból kidobok a temetőbe. Frickin', és a kezembe vetek damn majd it. Mario. Mivel szinkronidéztem, ezért Charlie comes in from the awakened like, that's my ace monster! Képességével pedig speciálisan megidéztem X-ébe a hasonlót, majd szinkronidézem őket, és megidézem golyócsészet. Mivel van egy szinkroszörnyem, és egy szinkrotunerszörnyem, ezért ezeket is összeszinkrozom, és megidézem Stardust Warrior! For the record, bro, just synchro summon using a synchro monster. Or sorry, using a tuner monster, because Pachu is also a tuner monster. Egy junk szinkron. Ez lenne az az árnyjátékos verőpakli. Ennél azért többet vártam. Ez csak bemelegítés, mert a következő körben indul be igazából. Ki mondta, hogy lesz következő körül? Mivel nincs lop a térfelemen, azért a kezemből aktiválom Infinite Impermanence, mivel törlöm a szörnyet képességét. Bitch. Játszom a kezemből Terraformot, mivel kikeresem a paklinkból Monzolan of the Emperor, amit ki is játszom. Fizetek 2000 életpontot, így áldozás nélkül Love that thing. majd dobok neki egy lapot, így a paklinkból idézhetek 4 kis típusú szörnyet.
majd én... So this guy's playing fish instead, given that we know... Well, those who know about Zolu's deck in the reboot timeline, so sneak for the fish still get referenced somewhere. Hiába pusztítottad el Stardust Warrior, az effektje a temetőben így is aktiválódik. Ezért speciálisan megidézem az extra deckemből. Scared Warrior, védelmi állásban. It's Scarred Warrior, not Scared Warrior. Those are two completely different words. Ah, well, it's close enough, whatever. És mivel Sunfish a temetőbe került, így a szörnyek támadása 500 ponttal kevesebb lesz. A másik két szinkron szörnyemet is felhasználom. It's like a Velocipator Crybaby fighter. Blackwind Onimarut. Aktiválom a White Mirror. Így a temetőből visszakapom Reptort, vagy kapok még egyet a kezembe. A három szörnyemből szinkron idézem Star Eater. Oh look, Reptor fényképessége it's a god card according to GX Minecraft. Ahány nap van a kezedbe, tehát 400-at. Shiranui Aktiválom god. a Stop Defense varázslatot. Így a szörnyen átfordul Butchie came up with some weird stuff. At least he had something to do, I guess, in his show. Fetch Quest isn't exactly the top 10 story types of all time, but it's something to do at least. Ooh! Actually gave a little slicing thing there. That's cool. Star Eater! Üsd ki a szörnyet! Stupid piercing. Jöhetsz. De mihez fogsz kezdeni 3 nappal a kezedbe? Ezt a paklit a legjobb embereim rakták össze. Bízom benne. Most megtanuljátok, hogy ne húzzatok újat velük. We've seen your soldiers, Pezze. You are the best soldier. Except for that DDD guy. He did way better against Armatile than you. 5 különböző szintű túlélni. Stardust Synchro képessége pedig... Again, that hasn't happened yet in the timeline, technically speaking. Felhasználom Junk Speed-et és Quick Draw-t és megidézem. Tolkien! Majd leszetelek egy I bitched about Zolka too much in the aktiválom channel. a I'm not doing képességét, it again. extra deckemből megidézem. Powerful Dragon. Aktiválom a Powerful Dragon képességét. Paklimból kiválom. Oh gee, which one do I choose? Egyiket a kezembe veszem, másik kettőt visszakeverem a pakliból. Technically your opponent chooses, but at random, but it's like, it's three of the same card. Fuck that part. Képességgel pedig megidézem Karakuri Spider. Nem vagyok oda a sárkányokért. Now you're sitting from a kami. Leave her alone. Összeszinkrózom, speciálisan megidézem Ascension Sky Dragon. Mivel Jet Synchron a temetőbe került, ezért Paklimból kezembe vettem John Converter. Aktiválom a szetet Driving Miracle-emet, Paklim tetejére helyezem Wish Convention Dragon. Majd szinkrózom Garderos Maiden. You also said the majestic shooting dragon thing. The converging wishes dragon. Megéztek a Paklimból egy egyesztő sárkányt, leívom Omni Dragon Rodaut. Aktiválom az Omni Dragon képességet, kidobom John Convertert, majd kiadom a Sky Dragonomat. Így hasonló is lép a Paklimból a kezembe lehet. Ezért a kezembe veszem Majestic Dragon. These the original too. És most végre megismerheted azt a sárkányt, amit az hányjátékosok ellen fejlesztettünk. Is Converging és Sky Dragon. Összeszinkrózom, és megidézem Shooting Majestic Dragon! It is a cool looking monster. The shooting majestic thing, just like, isn't that a little overkill? Old man yells at clouds. Lodros Dragon! Akkor jöhet a következő. Leírom a második Shooting Majestic Dragonomat. Dual wield! Temetőből visszaívom Lodros Dragon, majd a Living Fossil segítségével visszaívom a Majestic Dragon, és leírom a harmadik Shooting Majestic Dragonomat is. Because Ultimate Zolkin's always treated as a level 1 monster. Kiadom az egy Dragonomat, így ha leüt egy szörnyet, annak a támadópontja lejön az életedből. Mi? Ez lehetetlen! It's ironic seeing the majestic and the shooting stealing from mech lords, given that they both killed a mech lord individually. Második Dragon! Üsd a Starter! Harmadik Dragon! Üsd ki! Good game, well played. Die. This deck is far more competitive and better to fight back against the grunts than the junk warrior. I hit you really, really hard. But there is something also just charmingly simple about I hit you really, really hard. Tényleg igazat beszélt. Well, we didn't summon it in the duel, we just summoned the card like if you win. Még erősebb lesz a pakli. Legyőztétek a szolgát. Úgy látom, méltóak vagytok, hogy ellenem küzdjetek. Ki lesz az első, aki elvérzik? De meg ki vagy? A nevem Zoli, Sly felőrzője. Lássuk, ki akar kikapni egy árnypárbajban. How is he talking to us? What is he, God? Úristen, hova lett Tamás? Honnan tudja?
And this is what I was talking about with Thomas versus Slifer, why we're skipping it, because that's what's here, the rematch. So why would I cover it if I'm just going to cover it again? First of all, that I didn't know, of course, but I'm not doing it again. I wouldn't be surprised if just the Thomas versus Oli was the one that inspired them to do the reboot in the first place. Like, they just did that just like for fun or something, or because they had a casual dual mind and thought, you know what, let's do it. It's the first domino to an extent. Also, I said it before and I'll say it again. Zoli's always looking badass. He's Gungner's favorite character. And I can't blame him. In the past, he looked badass. In the present, he looks badass. Doesn't even need a leather jacket or glasses anymore. He just looks awesome. Kezdésnek kidobom Rémuszt a temetőbe, ugye a pakliból keresek a kezembe egy pályalapot, méghozzá a Dragon Rewind. Majd be is aktiválom a pályalap zónába. Használom is Dragon Rewind képességet. Kidobom a kezemből Stone of Legendet, és így keresek a paklimból egy Dragonite szörnyet, plusz a Stone kidobtam, így kapok a kezembe még egy hósárkányt is. Ezt a hósárkányt kidobom a trade-innel, így húzhatok 2 új lapot. Jó, majd aktiválom a Cards of Consonance, és kidobom a kezemből Stone of Ancients, és húzok még 2 új lapot. Majd kijátszok egy újabb varázslapot, a Dragonite Glow-t. Vagyis a pakliból kerestek egy Dragonite a kezembe, én pedig Armagrant választom. Akkor nézzük, megidézem Dragonite Senatus. Kezemből kidobom Armagramot, ugye a pakliból csatolok mögé egy Coast. Coast képesség, hogy leírás speciálisan. Megidézem, a kettőből pedig Synchro idézem, Dragonite Luin. A Luin képességet Synchro tuner, by the way. Kiborom a Tertúba Close-fel, így Senatus viszonyul a mezőre. Synchro idézem, Dragonite a Battle, az ő képességével Luint becsatolom mögé. I go with the blue eyes before starting with the Dragoonie, earn your way into blue eyes. Hoz nekem a pakliból egy hósárkányt. This is another cool thing about the reboot. Thomas can lean a bit more to the Dragoonie style earlier on, as opposed to movie 1 where he's blue eyes deck. Which is ironic in a way, because back then he could have had to rely on the Dragoonie cards more than the blue eyes cards. But nowadays he could have just focused on the blue eyes alone and not have to worry about the Dragoonie. But, you know, he might have been more faithful to the old school character. Yeah, it Synchro is a brand new mechanic. So anyway, we're using a Z something now as the mechanic. Imagine this is how Z's were introduced to the game. Okay, people who would say like Yu-Gi-Oh is dying, they might have had a point. Konami never starts this crack cocaine Harwin interested in new mechanic. Even they know how to like of course they don't really know how to make the things yet, they're still learning it themselves, but even they're like, yeah, we can't start with this crack cocaine. Using the Numerons to tribute summon is something you don't see every day, though. It's cool to see. Slifer támadása annyiszor ezer, ahány lap van a kezemben. Slifer so much damage. And the animation for Slifer is still sick. lapokkal valószínűleg Slifer támadását akarja módosítani. Óvatosnak kell lenni. Akkor most jöhetsz, és numeron 1 kivonódik a játékból. Rendben, akkor élj. Húzom. Ismét aktiválom a pályalapot. Hósárkányt kidobom a kezemből a temetőbe, és a pakliból keresetek egy Dragonite Duxot. Meg is idézem Dragonite Duxot. Állj! Megidézem Slifer második képességét. Ahányszor egy szörnyet előhívsz, Slifer 2000-re Hey, maybe now that the benefit of the reboot, you don't have to worry about Slifer's whole, I'm gonna turn off its special ability thing. Kivonom Senatus, és tőlem Slifer képességét. Aktiválom No. Az egyik szörnyet Slifer képessége needs its effects. törlődik, a támadása pedig lenullázódik. Lenullázta a támadását. Vége a chainnek, ezért Dragonite Dux maga mögé csatolja a Coast. A támadása felmegy 2003-ra, tehát ő lecsökkenti 300-ig, nem pusztul el. Majd kivonok 2 stone-t a temetőből, és Armagram viszont a térfele. Állj! Annak a szörnyednek is csökkenti a támadását 2000-re.
Tehát ugyan csökkenti 2000 a támadását, de aktiválod ő képességét, sniper képessége lenullázódik, nem tudod csökkenteni a szörnyem támadását. Damn! He turned Slifer off. Használom Kóz képességet, lejön az mögül, kettőt pedig szinkronizem, lehozom Dragon Knight, Varanya becsatolja maga mögé Kózt, aki szintén lejön, a szinkronizés Dragon Knight Brakka, aki becsatol maga mögé két Dragon szörnyet, a támadása 2600. Rendben Zoli, ideje nekem is támadnom. Rendben Brakka, támad meg Slifer! Állj, kijátszom DNA transplantot, és a pályán az összes szörny víz attribútumú lesz. Okay. Ezután kijátszom Sea Stalk Attackot, és lehívom a Deep Sea City pályalapot. Az SSA miatt bármelyik vízszörnyemet támadod, a támadó szörny elpusztul. I remember this part of the duel vividly. Go kind of slows down from here. A paklim tetejére teszem Deep But Sea that's when you got a floodgate like Elég ez a that. kombol, nem nagyon tudom megtörni. Viszont van egy másik lehetőségem. Játszom az Advanced Door-t, vagyis feláldozom, Armagramot a térfelemről, és húzhatok két új lapot. Majd folytassuk. És a másik Dragon Ultimate átfolytom védelmi állásba. Kijátszom a lefolytott Retúrott a Dragon Lordot, Get back és your egy blue eyes. hósárkányt, ügyszólok a temetőből szintén védő állásba a térfelemre. Oké. Majd szetelek két Give a little roar there. lapot, és jöhetsz. It's a nice detail. Az Nice SSA másik inclusion. képessége miatt kivonom Slifert a kör végén, de mivel a körnek vége van, ezért vissza is jön a kör elejére. Nah. Én jövök. He turned Slifer És back remélem, on. tudod, mit fogok húzni. Megidézem Deep Sea Divát, és a pakliból hoz egy Deep Sea Sentry. Sentry képessége, a paklim két felső lapja, Dufrog és Ronin Todin kimegy a I still got temetőbe. the frog in to an extent. Kijátszom Inferno Reckless Summon-t. I always remembered it Utána more for kijelölök the Sentryt, és Newmon levin summon még Slifer két Dragon. I forgot I still kept some of Az the Inferno fish. Reckless Summon képessége miatt most te is kiválaszthatsz egy szörnyet. Maybe I amiből was az talking out összes my butt. lejön a mezőre. És megidézem a harmadik hósát. Először is a pályalap képességgel Deep Sea Diva 3-as szintű lesz. Négy szörnyemet szinkronizálom, és lejön Ravenous Crocoddragon Oh, Archetypus. great. Mivel 3 nem tuner You get to szörnyet draw használnak 3 közgézéséhez, cards. ezért húzhatok 3 lapot. You know, there's synchro in the field, but he got that one, a nice one of Mivel Slifer. van két szörnyem, It's amit one of az its good exetekből artworks, idéztem too. meg. I Ezért mean, all leírom. our Slifer are Nézd good, but meg, that's a really Bogdanovich. good one too. It mage Kijátszom counter force Szávist, és a attack. temetőből visszahívom Ronin Todin és Dufrogot. Mind a 3 szörnyem leüt egy-egy hósárkány. És ne feledd, az SSA miatt automatikusan elpusztulnak. Crap. Mega Dobok két crap. napot Archetypusnek, és elpusztítom a pályalapodat. Pályalapomat is. Nothing is safe. 3 lapom maradt. Te jössz. Rendben, akkor évek. Húzok. Aktiválni is. A Dragon Spear-ról. Good top deck. Kivonok 3 hósárkány temetőből. És leívom Blue Ultimate Dragon. Still weakened because of Slifer. Csökkenti 2000-re a And yeah, támadását. because some of the extra Majd Titan side is visszajön reset. az én térfelemre. Blue Ultimate Dragon. Támad meg Archetypus-t. Tudom, azt várod, hogy elpusztítsam SSA-val. De a temetődből előhívnád Return of the Dragon Lords-ot, és megvédenéd. They planned around that. SSA-val. Pontosan készültem rá. Kijátszom a lefolytott Burial from the Different Dimension. Két hósárkány, a kivontak közül visszakeverek a temetőbe, és a te Smart. így nem jöhet már vissza. That was very smart. Szép kombó. Rendben, én jövök. You probably also might have wanted to use that on Slifer, but you got, hey, in a situation like this, you gotta get rid of what you can. Visszakeverek a temetőből a Think pakliba, outside the és box. húzok 2 új lapot. Kijátszom Pot of Desire-t. More draws. 10 lapot. Kivonok a pakliból. Oh, he didn't kick him. That's how you know he's 2 új evil. lapot. Mivel 5 vízszörny van a temetőben, ezért megidézem. It's a, well, he is brainwashed in canon. Aktiválom Rage of Kyrie Shield. Why would the brainwash tell him to kick it? That's more a human Kivonom a decision. temetőbe a Return of the Dragon Lords-ot, hogy a sárkányai nem pusztulnak el. Oké, de most már nincs a temetődben a Return of Dragon Lords, így nem tudod őket megvédeni. Hízd meg fog, ami megtámadja Ultimate Dragon, SSA pedig elpusztítja. Újra aktiválom SSA-t. Kivonom Gizmek Mugamit, így nem Mulan tudod Glacier would have also elpusztítani made a Tamás csapataimat. get rid of 2 cards in his hand. Tamash's hand is empty, so
New Az Glacier persze does számít, nothing. nem pusztulnak el a varázscsapdalapjai. Fogak Ládebért nem tud pusztítani. Francba. Damn. Most pedig Sniper kivégez! And there's the thumbnail. It's a glorious shot too. Aktiválom utolsó leföldöd lapomat. Nutrient Z. Támadásról kapok 4000-et. He has 4,000 life points to immediately lose it again. Körülnek But hey, he's vége. still in the game. Néznek oka, amíg visszatér. Rendben, Zoli. Ideje befejezni. Húzok. Aktiválom a húzódlapot. Botok Desire. Vagyis kivonom a paklim legfelső 10 lapját. És húzok. 2 újat. Aktiválom a lefolytott Follow the Hunted-et. Visszatér Ládebért. Állj! Sniper csökkenti a támadását 2000-re. A képességével pedig kivonom Duxot a temetőből, Snipernek lenegálom a Titanicider. Oké, aktiválom Titanocidert és itt törlöm a te szörnyed képességét. Micsoda? Well, at least that card's out of the way. Lenegálhattad, de most aktiválom a Magic Planter, és elküldöm a temetőbe. This gets rid of the Call of Dragoon Hunted-et. as well. Először húzok 2 új lapot, amivel elpusztul a Call of Hunted-et. Yeah, Call of Ládebár Hunted is elpusztul, goes to the és monster minden with varázscsapdalapot the elpusztul a mezőn. Újra aktiválom SSA-t, kivonom Mount Glacier, és így nem tudod But elpusztítani. now you just lost your next battle phase because an elemental lord left the Rendben, field. kiátszom a Pot of Adorize, vagyis a temetőből 5 lapot visszakeverek a paklimba, és húzok 2 új lapot. Amit ki is játszom. Trade-in, és kidobom az alternatív forságként a kezemből, ez azt jelenti, hogy húzhatok újabb 2 lapot. Mivel így most nincs lap a térfelmen, a kezemből kijátszom az Infinite Impermanence, vagyis Sniper képessége lenegálodik. Majd aktiválom Armagram képességét, kivonok 2 Dragoon temetőből, és viszont hozzám védelmet. Ezután a kezemből kijátszom a Successor Soul, vagyis feláldozom Armagramt, egy lapot tőle egy Zoli, és hogy a paklimból megidézhetek egy visszakevert hósárkány. Mivel Gizmek ami elpusztult, ezért kivonom a temetőből, átbegírt, és kapok. You're getting a lot of life points in this episode. Jöhet a finálé. Seems to be a bit of a trend. A Dragon Spear-ot, kivonom 3 hósárkányt. You're gonna know it's the real trend in the next movie, but is it spoilers to give away a card? Vagyis nem aktivál Or do you semmilyen use- lapot. Yeah, probably not. Ultimate Dragon pedig ebbe a körbe 3-szor. I love Neutron Blast. Ultimate Dragon. I don't care if the situation is fuck, it's fun. Also, I love how the beam came out of one eye than the other too. That's a nice detail. Oop. Darkness is cursed. Épp legyőztelek, és megszereztem tőle Slifer-t egy ánypárbajban. So Darkness has popped up like Golden Freddy in FNAF. Utolsó emlékem az, hogy egy sötét ruhás alak. Hopefully it doesn't crash our file. Ugh. Micsoda? Úgy érted, hogy valaki átvette feltől az irányítást? Igen. Amint hozzáértem Sliferhez, úgyhogy én a helyedben vigyáznék. Hát nem érzek semmi különöset, úgyhogy elvileg nem lehet semmi bajom. That's because Tamash is one of the chosen few who can actually wield the Egyptian god cards. It's in the lore too. Tamash can wield the Egyptian god cards without need of Darkness's help. Darkness can do it and Shmirka can do it. Everyone else, unknown. Oh, Alexander is also one of the few who can do it. Everyone else, unknown. Legyőztem Zolit, és ezáltal toboroztam is neked egy új Mind you, that's using all 3 of the Egyptian god cards at once. Using a god card by itself, it's a bit easier. But that's natural. hogy Sliferen keresztül valaki átvette fel az irányítást. Mind you, some of this lore I'm getting from Shmirko's live stream. I recommend checking it out if you get the chance. He did our LDS recently, and Heritage, and also... Miután vártuk, hogy visszatérjél, az embereim egy újabb istenkártyaőzőt fedeztek fel, és Bence nem bírt magával. Elindult a koordináták felé. I'm blanking, now I feel bad. Zoli se volt egyszerű. He did Eric's series, Comic Life. There. Rendben, tudok, hogy rövidebb utat. Kövess! To the next Egyptian god card. We're not doing any Lightsworn bullshit. Because Bensei went off by himself like a dumbass. Gonna run to Obis immediately. Mindenkitől ezt kérdezed a környéken? Nos, igazából az vagy. It is a cool outfit. Tudtam! Azért Good jöttem, for hogy Halloween. előzzelek, és visszaszerezzem az istenkártyát. We just skip episode 2 and go right to episode 3. Ó, úgy What do you think about if látom, we go by magam main biztos. timeline? 2 is De a vajon little tudás is van fillery. mögötte? Felrakom It's not a bad, papírt. it's just Melyik not istenkártya plot van nálad? relevant. Ó, szóval tudod, hogy működik egy árnyék. Good character episode though. Rendben. Obelisk van nála. If you Rendben. only care about getting the Akkor god pár van. cards, Vagyis you can skip árnypár. episode 2. Irány az árnyvilág. Also, good art of Obelisk. What's up? Ez a való világ és az árnyvilág közötti tér. Innen csak akkor szabadulhatunk. So that's what this area is. It's a middle ground. Tehát, hogyha nyerek, It's limbo, akkor if ki you tudok will. szabadulni innen, ugye? Pontosan.
Párbaj! Akkor párbaj! Nézzük meg, mit tudsz. Kezdhetsz. Hobart's going back to playing the evil character. Kijátszom a Destiny Draw-t. He's played both evil, comic relief, and completely insane with Suspect Armityle. Honestly, I think he was having the most was just like would be Armityle. Like that was a freaking hoot. You can tell he was having fun. Which, to be fair, who doesn't have fun pretending to be a psychopath every once in a while? Difference is some people are pretending and some people just are. Ez nem volt túl sok. Lássuk, hogy én mit tudok. Megidézem. Righty driver a képességével a pakliból kihozok egy lefty driver. Synchronized. Megidézem. Golyó defendert. A képességével pedig az extrából kihívok még két golyó defendert. Most pedig készülj az istenkártyára. Kijátszom a Double Summon, vagyis még egyszer normális Extra normal summon, just with the Doctor Team order. 3 golyó defendert, hogy megidézzem Obelisket. Great. Ez lenne Obelisk. Meet and greet. Vagyis benegálom Red Dragon Ashwin képességét, majd elpusztítom. Crap. De még nem végeztem. Elpusztítom az összes többi varázscsapdákat. Nope. Of course it does. What else is it going to do? That meme will never die. I swear to God. They will reboot the movie series again just to keep making Mirror Force jokes. Látod, semmi esélyen istenkártya ellen. Jöhetsz. I still think it was supposed to be like a little arc in the frickin' season 2 tournament. Like Mirror Force fails the entire tournament only to actually resolve when it matters most. But they just became a running gag. Red Rezonátor képességével kijelölhetek egy szörnyet, és annak a támadópontját megkapom életpontnak. Akkor kijelölöm a saját szörnyemet, Red Rising Dragon. But to be fair, at least it was a running gag, it was funny. Like, of course it was Mirror Force, what was it gonna be? Egy Red Nova Dragonnál. Red Nova Dragon kap 500 támadást minden tunnelért, így most 5500 támadópontja van. Ilyen erős szörnyed van! Most pedig elpusztítom az istenkártyára. Üzet! Ezt nem hiszem el. Hogy tudtad elpusztítani az istenkártyát? Well, I hit it harder. Your god card's strong. I summoned something stronger. Hát jó. A Obeliskre nem pusztítottalak el. Majd a kedvenc lapjaimmal elfoglak. Megidézem speciálisan. Let's have done from the get-go now. No Majd pedig normál scraps. idézéssel megidézem Cyber Dragon Drive, akinek a képességével 5-ös szintűvé változik. Eddig ezt az idézést csak mi ismertük az átvilágban, de most te is megismerheted. A két ugyanolyan szintű lény van, The secret was known to the public, but its use was limited only to the Shadow Lords because they know this stuff faster. The Shadowless at least. Csoda! Milyen idézés volt ez? XYZ? Cyber Dragon és Cyber Dragon Drive. Összefordítom! Majd megidézem Cyber Dragon. Oh great, Infinity, here we come. Őt is felhasználom. És megidézem Cyber Dragon Infinity-t. Nem tudom, mit tudnak ezek az új szörnyeid, de Red Novák nem That's good, it doesn't destroy, it Használom Infinity steals. képességét. Kiveszek alól egy materiát, ezért cserébe alátehetem a te Red Dragonodat. Infinity is like, what if we made Sun Honor Jargon for Cyber Dragons and gave it negates? Támadj! Rendben. Like Sun Honor Arc and Dark. Érök, húzok. Just like, what if we did that, Aktiválom but vágy better and more képességét, és generic? rezonátorot akival a kezembe vertek. Állj! Betapcsolok Infinity alól egy materiát, majd megállom a lapodat és elpusztítom. Hogy megálltad? Akkor vétel. Aktiválom Return of the Dragon Lordot, itt Scarletot a Fire helyett. Aktiválom a képességét, vagyis az ő támadópontjára kevesebb támadópontú szörnyek elpusztulnak, vagyis a tiéd elpusztul és sebződsz 500 élet. Boom! Also got my Red Nova back. Scarlet, támadj direktbe! In the grave, but it's still back technically. Majd az utolsó képet majd szetelem. És te jössz. Húzok. Kijátszom a Pot of Desire-t, aminek a képességével. Desire's quite a bit too. Majd húzok kettőt. But to be fair, it was a pretty generic card. Adverse as well. Majd 5 lét visszakeverek a pakliba, majd húzok 2 lapot. Utána kijátszom a Card Oh hey, is that card I was talking about? We'll see a lot of it next A episode. kezünkben lévő lapokat. Majd húzunk It's got the Cyber Darks? Hát nekem nincs lap a kezemben, úgyhogy nem kell semmit, csak kidobjam. Majd eldobom a kezemből Cyberdark Claw-t,
Majd kikeresek a pakliból egy Cyberdark Horizont. Majd kijátszom a Horizont, aminek a képességével kidobok a kezemből egy Cyber Dragon, egy Cyberdark It's kind of cool they Canon, try to combine the Cyberdarks with the Cyberdarks. Makes sense for lore too, but it's also like, aren't Cyberdarks the evil version of Cyberdragon? So why would you want to combine the two? Zen's a weird guy. Képességével dobok egy lapot a kezemből, majd pedig kikeresek a pakliból egy Powerbomb-ot. I like how these Chimera actually looks like some sort of failed hybrid between the two. Cyber Darkness does not look like that. That's Cyber Dark. Maybe he misspoke. Oh shit. He summoned Eric's boss monster in time loop. Roger this, Eric. Still looking forward to the next episode, if and when it comes out. Take your time, though. I know you're going through some tough times. You'll get through it, man. You're stronger than that. Now we're both on death's doorstep. Szóval akkor 1000 támadó ponttal kell többet is tudtak szörnyen. Akkor évök. Húzok. Aktívan a csapbelapot, repkártit, visszolok a temetőből 2 rezonátor, és megidézem. He doesn't need to do this, he could just activate Scarlight's effect. Boom, blow them up, there's 1000 damage. Dark rezonátor, temetőbe, és így a pakliból egy Lightninget a kezembe vehetek. He's doing more because he can. Rednovának 500 alatt támadó pontja van, itt 6000 a támadó pontja. Micsoda? Pont 1000-rel több a támadása? Rednova, üsd ki a szörnyét és Don't need to steal a Quasar, don't need to use a shooting star, I just need Red Nova to get really, really strong. Ez a pakli sem ér semmi! It's on the verge of tears. Csak azt kapta, amit megérdemel! Elegem van Darknessből és a rohadt ágyvilágból. Vigyáznom kell Obeliskre! És a legszarabb paklit adja nekem oda. That's it, I quit! Végeztem vele! Akkor odaadod Obeliszket? Persze, nyertél. Oh, he's just true on his word. Wow, még sosem láttam istenkártyát közelről. Ha elfogadsz egy jó tanácsot, azért vigyázz vele. A mesterem át tudja venni az irányítást bárki fölött, aki istenkártyát birtokol. Now he's a good guy. Erre már mi is rájöttünk! Retze! No, fuck you, I just quit. Beszélj nyugi! Ő már ex-ányjáték. But he is a shadow duelist. There's an important factor bringing up in the lore, just so it makes more sense when he has to go back to the shadow realm at the end of Link Wars. Ügyes voltál benne. Want to make sure that's extra crystal clear. Végtére és én vagyok a bajnok, bizonyítanom kellett. De ha már itt vagyunk, és nálunk vannak az istenkártyák, játszhatnánk egy visszavágott Let's do a rematch now! Veszélyes, akárcsak a paklit. Bensei has a one-track mind. Ismerem az ágyvilágot és az istenkártyákat. A tudásod végül is kaparolja, hiszen semmit sem tudunk az ágyvilágról. He knows a lot about the Shadow Realm and the God cards. We should save that in case Tamash dies again. We know what's gonna happen in the Reboot timeline. What's canon, what's not. We have an idea, but they can just freaking bring in the Pendulum Knights if they want to. Probably won't, but they could. Ott mesélhetné nekik az ágyvilágról és az XYZ idézésekről. Akkor megegyeztünk. Alright, this is the beginning of a beautiful friendship. Anyway, a few days later, back at home, gotta wait for Ra to show up. But I wonder who could be wielding Ra. It's a mystery. Always nice to see Obus back at that train station-like thing, though, just because, you know, that's where he was with Gary and all that stuff. It's a nice little callback. Oop. If it wasn't for a movie, I'd swear Darkness was a PNG. Már a döntő óta érzem a jelenlétedet. Szóval te vagy Darkness, az ágyvilág vezére. Pontosan. A legerősebb földi játékosra van szükségem, hogy véghez vigyem a tervet. Engedd végre, hogy irányítsanak. Soha! Le fogom győzni az utolsó It's cool they're bringing this up and making it clear that Darkness's entire plan wasn't because that's Tamash, but it was also fun to see in the original where it's like, it's the twist that the Ultimate Shadow Duelist is Tamash. Sietnem kell! A francba! But again, the whole point of the reboot thing is to make things a bit more clear and mainstream in the timeline. But now the reason why Beze and Bensei are facing Alexander is because Tamash is late. A másik két őrzőt már legyőztük. Add át rá! Óbis és Zoli elbukott. Hamarabb is, mint Yeah, a lot sooner. It's only been a couple days. Szóval It's ezek even szerint been a még két week. istenkártya nálatok van. Az egyik nálunk van, Obelisk. Slifer nincs. Nem baj. Vissza kell szereznem Obelisket.
Állj ki ellenem azzal! Erről velem állják ki! Én is szeretnék visszaszerezni egy istenkártyát. Jó, erre nekem aztán nincs időm. Now instead of Alexander challenging them one by one, taking them out in quick succession, he's just doing a 2-on-1 duel. De hát én egyedül akartam legyőzni. Bence, vissza kell szereznünk az istenkártyákat. Ne hagyjuk ki ezt Yeah, this is not about pride. De akkor várjuk el gyorsan. Focus on the mission. Alábecsülitek Darkness nagyú tábornokát. Na essünk túl rajta! Alexander was in control of Darkness's realm for a hot minute though in episode 7. He did take Darkness's Ez jól title. hangzik. De ha veszted, He lost it immediately after again, but hey, he was the big bad for a Bencével az hot minute. oldalamon nem veszíthetünk. Párbaj! Ány párbaj! Irány az árnyvilág! Of course it is. Where else was it going to be? This is a nice little Coliseum location, though. It is cool that they added a bit more background to all these locations. Rather than just be like the void that it was in Link Wars or like that. Not that that was bad by itself, but it's cool that they're adding extra details. Give a bit more environment to the Shadow Realm, I guess. Even though this is a limbo, but you know what I mean. Rather than just a black void. Nálad istenkártya. Rendben, BZ. They play by tag dual life point rules. 16k. Állj! Aktiválom Max cím. Ami annyit jelent, hogy akárhányszor megidézel egy szörnyet, én 20 Oh, great! Time to play the Max C challenge. Speciálisan megidézem a White-Wingot, az öböket a Red-Rising Dragonnál. Jó, ha igazán nagy lelkű vagy, köszönöm. Majd visszajöhet Winter Rezonátor és képességével a pakliból visszajöhet. Oh, you shouldn't have. Hát nem is tudom, hogy ennyiből He only started drawing. Közös az életpontunk, ezért kapunk Red Rezonátor képessége miatt 2100 életpontot. Feláldozom mindhárom szörnyemet, és megidézem Obelisket! Ooh, going for Obelisk turn 1. Impressive. Majd szetelek még That was a tribute summon, so Alexander gets nothing. Szerencsére már And now Maxi is ended. Aktiválom a tuninget. To be fair though, using Maxi against Red Dragon Archfiends was a very good play. Because both Alexander, sorry, both Beze and Bensei's deck go on forever. Mit van jól? Összeszinkrozom őket, és leívom Jack Speed-et, majd megidézek a képességével. 5 túrát. I would love we just cut to Alexander like, damn it, he was right! I will like. Would that have counted as 4 draws, or was all one giant summon, so it would count as 1? Sort of like how Pentum Summon is technically treated as one special summon, you can special summon 5 monsters. Overtool Dragon képességével kiválasztok 3 Epic spellcardot, amivel egyet a kezembe vetek. Mivel 3 Overdonburiát választottam, ezért egyet a kezembe veszek. Aktiválom Cyber Synchron képességét, tárgya szintjét megduplázom, így 8-as lesz, Overtool Dragon pedig 7-es, és speciálisan megidéztem a 2-ből Polaris. Okay. Feláldozom Tolkient, és Stardust visszajött az emetőből. Cyberst és Polaris összeszinkrozom, és speciálisan megidézem Blackwing Szajót, majd összeszinkrozom. Behold my special power. Twice per turn I can't die to battle. No, sorry, twice per turn I can't die to battle. Rose And? képessége miatt kezembe. I didn't say and. Amit ki is járt. Don't put words in my mouth. Szatejter és Rosemary összeszinkrozom, és speciálisan megidézem. Oh look, Alan's Ace Black monster. Garden miatt pedig kapsz egy tokent. Jaci képességét aktiválom, eltűntem őt, tokenedet. Így a deckemből megidézhetem Maremari. Majd a Black Garden miatt kapsz még egy tokent. You blew it up just to give it back. Képességét lerobbantott őt és a tokenedet. A temetőből speciálisan megidézhetem Blackwing Szajót. Aktiválom Meramet képességét. This is why you're a freaking piece of thing. It's like, it's back, it's gone, it's back, it's gone, back gone, back gone. Lenglongot. Lenglong képességével a pakliból keresem Nyangzi Petet, majd Mera csinál még egy token, összeszinkrozom őket, és speciálisan megnézem. After Synchron képességével pedig a pakliból a temetőbe dobok egy Jet Synchron. Aktiválom a Settle Arriving on the Night-ot, majd a paklim tetejére rakok egy Wish Conversion Dragont. Axel Synchron és Szajot összeszinkrozom, speciálisan megnézem a Stardust Dragon. Majd így speciálisan megnéztem a pakli tetejéről Conversion Dragon. Az ő képességgel pedig speciálisan megnéztem a paklimból Black Metal Dragon. Yeah. Ellem a sárkányokat. I was about to be like, don't you hate dragons? A 3 legerősebbet. He's like, why did you go get the shooting majestic stuff and you hate dragons? They're useful. Majestic Star Dragon, no one ever summons him.
freaking Jedi Darkness next metáldragon. future. Well, I just did. We changed the future. A temetőbe, így egyes szintűvé válik, majd Rosemary-en kivonul a temetőből, és speciálisan megnézem a Stardust-dragon, majd Denglongot és az utolsó Pocket összeszinkrozom, és speciálisan megnézem a formula szinkron. Formula szinkron miatt húzhatok egy lapot, és mivel Denglong a temetőbe került, és speciálisan megnézhetek egy másik kavót. Formula szinkron és Stardust Dragon összeszinkrozom, és lejön Shooting Star Dragon. As do I summon 3 majestic shooting star dragons. This one I'm summoning both majestic dragon and shooting star dragon. Összeszinkrozom. Majestic star dragon is the full name. Celestial Shaman képességgel visszahozom Szagot temetőből, majd Overdose fúrjára visszahozom Stardust Dragon. Összeszinkrozom őket, és leívom Shooting Quasar Dragon. Jeez. That big enough field for you? There's only got shooting star in his sleeve though. But eh. At least he got one of them. It's not a blank dual disc. És ezen a védelmen jön. Igazán kitettél magadért. Szép munka. De sok hű volt semmiért. Ez igen, Blazer. Így nem fog minket legyőzni. And you jinxed it. Látod? Az embereim a legjobb paklikat össze. Tudjátok mi? Alexander only has 8,000 life points. He's going solo for real. Feláldozom a 3 szörnyedet. És megidézem all that to get spear moded. Lehetetlen. Az én szörnyemet áldozom fel. So, this is what you get for the man who has everything. A giant golden bowling ball. Fuck that shit. It was 4 mirror forces. But I can't add to the count unless we have confirmation. Játszom az Ónes. Visszakapok spellmódot, és megidézem. Szetelem a Sunguard Unification. És mivel van egy rá tétfele, így aktivál. Feláldozom rá. Megkapom a támadásét életpontjaként. Visszajön fölnyújt. Aktiválom a Monster Reborn. És így megidézem a pályára a pénzés árkát. Oh, great. Aktiválom Ancient Chantet. Visszakapom a kezemben rá. És kijátszom a Soul Crossingot. Feláldozom 2 szörnyemet, és Bencénél Obeliszket. Micsoda, feláldozom Obeliszket? Majd megidézem rá az ő támadásokat. 12,000 atakra. And then Ross effect paying life annyi points. életpontot, hogy nekem már csak 100 van. És az mind növeli rának a támadását. Micsoda? Ez lehetetlen. Rá! Fucking die, bitches! Funny enough, this does actually reflect the end of the movie series episode 3 with the only thing we see of Bensei's duel against Alexander is Ra! Ushke Bensei! He put the deck on the line, which means he lost the Quasar and all of that. You're late. You're only a partial credit today, young man. Te lennél Slifer birtokosa? Pont most küldtem el a barátaid lelkét az árnyvilágban. Jókor jöttél. Micsoda? Now I have to go around hunting for my own 3 Blue Eyes White Dragons to get them back. Senki se győzhet le! Én vagyok a legerősebb árnyjátékos! Nálam van 2 istenkártya! És ha megszerzem tőled Slyfert, akkor Darkness nagyúr biztos engem fog választani a kiválasztottjának! Nem tudom, miről zagyvász, de megálltom Darkness-t. But I'm really gonna stream myself. You're fucked either way, Tomasz. Vette fel a kapcsolatot az árvilágból. Kíváncsi Alexander knew about that. You've been cheating on me, Darkness. Felrakom Slifer, és cserébe csak annyit kérek, hogy BZ és Bence lelkét hoz vissza az árnyvilágból. Mi nemes. I don't judge who you crush on, but Alexander was absolutely simping for Darkness. Bencék fontosabbak nekem, és Slyfert amúgy sem fogom használni. Irány az árnyvilág! Alright, here we go, the grand finale. Hát jó. Ány párbaj! Akkor párbaj! Time to duel. Akkor kezdte. Akkor kezdésnek megidézem a Sage with Ice of Wood, képességével keresek a paklimból egy White Stone of Ancients a kezembe. Játszom a Melody of the Awakening Dragont, kidobom a kezemből a Stone. It is Ez azt jelenti, hogy keresek a paklimból a kezembe egy hósárkányt és egy alternatív hósárkányt. It's kind of neat how he names all the cards with the English names. Blue Eyes is Hulshakine. It's Blue Eyes in Hungarian if I had to guess.
a varázs csapdalapzónába. It's interesting because everything else is in the English name except for Blue Eyes. Egy hívó Blue Eyes, méghozzá szónképességet. See, even the freaking Abyss Dragon needs to be Blue Eyes, but I guess Blue original isn't. But yeah, just to carry on because he's called Hoshakine for so long, why change it now? Maybe he does it in real life too. It's based on his own life. It's like I'm calling it this for so long. I'm not calling it Blue Eyes now. Dead Grass Luke Reader. És mivel nekem 5 lappal több van a paklimban, mint neked. Így 5-öt kilövök. The volcanic car is in there because Blaze accelerated the car is treated as a Blaze accelerator car. Sorry, Blaze Can is always treated as a Blaze accelerator car because it's a Japaneseism. Blaze Can was called Blaze Accelerator in the sub, so yeah. Which means technically Raw got volcanic support. Or Volcanic's got Raw support depending on how you want to look at it. És valóban az. És most megkapom rá. Aktiválom Millennium levelés. Kidobom a temetőmbe rá. Ha megkapom a Vakingból a Monster Reborn, amit egyből aktiválok is. És így újra visszahozom. Állj! Aktiválom Spirit Dragon képességét. Leküldöm a temetőbe, Reactor-ekből és Authorize védelmi állás. Aktiválom Advanced Roll. Feláldozom rá. Merrick would absolutely do this if he could have in the original. That dude was just constantly pawing off Ron in the graveyard as many times as blood would just keep bringing it back. Milyen taktika ez? Majd meglátom. Nem fog sokáig a temetőben. It won't stay in the graveyard long. Typo. Rá Phoenix Mode visszatér pár. Aktiválom a képességet. This isn't destroy, it's send to grave. És így kétszer. Azer can't do shit about this. Micsoda? Akkor az urász nem is tudjuk megvédeni. Aktiválom Savage. Visszakapom a kezembe Raptor Style-ot és Guardian Style. Aktiválom Ancient By the way, fun fact, base form Merrick is back in Duel Links at the time of recording, so if you missed him the first chance, you have an opportunity to get him back. Yes, there's base form Maverick and Yami Merrick, despite having alt styles now. I don't get it either. But whatever. A feláldozott szörnyek támadását. És az én életpontjaimat. He's trying to charge up for a final attack again. És így lesz. Az ő támadása. 10.900. Hogy mi? No please, your friend saw bigger. That's what she said. Nem értem, hogy Darkness nagyon mit látok meg benne. De én már az első körben kivégezlek téged. Rá! Üss ki! Támadj direktbe! Nope. Aktiválom a csapdalapom, Kristálavatar. Vagyis ha a támadás végezne velem, helyette lejön egy szörny, azzal a támadóponttal, ami a szörnyednek van, és őt kell megtámadnom. Állj! Aktiválom az előbb szetelt csapdalapomat. A Sun God Unification. Feláldozom rá. He's doing this again. És így az életpontjaim, az ő támadási pontjaim. New Crystal Avatar's effect. Alexander would have taken damage between God's attack points. Sorry, equal the difference, so that would have been over 4,000 damage to Alexander, who's only got 100 life points left. Phoenix Mode és a Paklingból aktiválódik a Sphere. It's cool they gave Raw a little cycle though. Goes to Phoenix mode, turns to the Sphere mode, turns to the base form, turns to the Phoenix mode, restart the cycle. A kezemből temetőbe dobom a húsárkányt, és a pakliból leírtatok egy Chaos Max Dragon. A temetőből kivonom Ancients, így visszaadja a kezembe a húsárkányomat. Majd ki is játszom a Trading, kidobom a húsárkánnyal együtt, és húzhatok 2 új lapot. Megidézem Primate. Képességével kivonom az nagy húsárkányt, így megkapja a támadását kötetet. Fel is áldozom, és leívom 10,000 Dragon, így megkapja a támadásnak a dupláját. I didn't even know Primal Dragon existed, that was news to me. 10,000 Dragon? Hey Master Duel, how you doing? Majd kivonom az eltőből Reboot Blue Eyes, így minden sárkány támadása ezerrel nő. Aktiválom a csapdát, Ultimate Creation of Destruction. Kijelölöm Chaos Max Dragon, így ebben a körben nem hatnak le az effektjeit, nem pusztul el csatában. Tehát ha megtámadom a Sphere, the Chaos Specs really need the protection? Yeah, just for extra stuff I guess. Is a támadást. Because you can't beat my OTK. Na majd most megtanuljátok, hogy a rányátékosoknak miért nincs esélye ellen. Chaos Max Dragon, támad meg rá a Sphere Mode! Állj! But it wouldn't be that easy. A legfősőbb lapom csatula, akkor azt kiállsz. Ez a Rainbow Lab. Oh, lucky. És így a rám mért sebzések hozzáadódnak az életpontjaimhoz. Rainbow Life, de akkor Max befejező támadás. Yeah, Max has to continue its attack, but we only healed it.
aktiválom Yancing is. Okay, so that's where the Yang cars that Ben's original timeline went. He gave to Alexander in the reboot. Egy támadás növelő. Én életfogja. Feláldozom Slime-ot. És szetelem. I remember thinking gaining life points in this movie. Micsoda? Mindenkinek támadnia kell? Francba. Rendben. Crystal Avatar megtámad, vagy 10,000 Dragon is megtámad kétszer. Kösz. Nagyon jól esett. Hát jó, a körön végén egy varázscsapdatot megtöltöm. A kör végén aktiválom, bezárhatják Slime. Over freaking 50,000 life points. How is Thomas ever gonna get them down to zero? Felfutott varázscsapdatot érfelben, ezért húzok 3-at. Viszont mivel nem csak egy van, 2-t ki kell dobnom. Ezért kidobom Wildstone, egy Spirit Dragon, Wildstone miatt 20-atom. Egy Hósárkány, majd chainelem a Super Rejuvenation. Vagyis aktiválom a Super Rejuvenation. Rendben a körben 5 sárkányt áldoztam fel, vagy dobtam csak kezemből, ezért 20-atom, 5 új lapot. Látom, érzed ezt. Próbálsz minél több lapot fel. Alexander's in line, Thomas dies, end of series. Man, that'd be a real bummer ending after the end of the actual finale. És egy sem képességével megkapom rá. Feláldozom a Slime-ot. We turn to Egyptian god slime, which then can be used as 3 tributes for a monster. Which I got a buddy who would use that in order to go into the Tripper Mercury and kill us. It was creative. 3000. Fizetek, ami nekem csak 100 élet fog. I thought that was a typo, like someone accidentally left the time code on the screen. Nope. Jeez. Let's go for 50,000 attack points. Őt kapott, visszakeverek a paklit. És így, 2-t fel. Játszom Volcanic Rocket, és a kezembe kapok egy Blaze Baront, amit ki is játszom. Na most meglátjuk, hogy bírsz el 50 000 támadót. Kerül, amibe kerül, de megállítalak. Na akkor növeljük meg egy kicsit még a rátát. Further than this? Rá! Támad meg Chaos Mats Dragon! Aktiválom kell. Felállodom a Rocketet, és megkapja rá a támadást. Jeez, someone's at 56,000. És így a védelmet, utána támadás. It's got over 1 million attack points. Gubigém, és ebből a csatából nem sebződök. Hiába mentettem Where's the 100,000? A Canon miatt elpusztul az összes szög. Minden szörnyű? A Sun Gamification-en feláldozom rá. És így kapok 109,700. It's unbelievable. He's almost got 11,000 life points. Phoenix Mode, direktben! A köröm végén Phoenix Mode elmegy. És visszatér. Mivel több mint 100 000 életponton. És rá bármikor visszaosztom. Így lehet jobb lett volna. Te is, Istennek megváltoztasz. Én hiszek a paklimban. A Hósárkányé meddig It's true, in the original he went with Slifer way on because that was the only way to fight a god. It wasn't, but jó, akkor kiáltom hasn't even tried Slifer this time. Így a temetőből visszakapom He knows it's pointless. akit ki is dobok. Also, I did like that moment watching Thomas just drawing the card, seeing the cogs turning. Kind of remind me of in 5Ds whenever you say would draw a card and you get a plan, you saw the whole like chain of events that would lead to where his victory would come to. És azt leírhatom. Nézzük. It's the small stuff like that. Sajnos nem tudom megidézni, megy a temetőbe. Nope. Mirror Force. Szintén nem tudom, megy a temetőbe. Nope. Mauzoleum, azt kell dobnom. És megvan. Maiden, megidézem. Adtam a Master képességét. Maiden visszakeverem a pakliba. Így. Maiden képességével a temetőből visznek egy Hósárkányon, majd egy másik jöhet a pakliból szintén tértelemre. Ultimate Creation Destruction visszakerülik a tértelemre, majd a kezemből játszom a Burst Remote Destruction, játszom Sphere módot. Majd kijátszom a polimerizációt, összeolvasztom a kezemben lévő Hósárkányt, a térfelmen lévő másik 2-vel, és megidézem a Neo Blue Eyes Ultimate Hósárkányt. Most pedig aktiválom az Advanced Road, vagyis feláldozom a Neo Blue Eyes Ultimate Dragon, és húzhatok 2 ujjat. Lehívtad a legerősebb szörnyedet is feláldoztad? Nem mi értelme volt? Nem ezt csináltad te is? Amit a kör elején húztam, arra szükségem volt, hogy össze a temetőbe küldtessem. Majd most megtudod. Így kijátszom a Beacon of White-ot. Ezzel visszahoztam a temetőből. To give it extra attacks.
és ebben a körben annyiszor támadhat, ahány hósárkány van a temetőmben. De itt még nincs vége. Kijátszom a Warfot, mivel kevesebb életpontom van, mint neked, ezért megduplázom a támadását, majd kivonok egy Deep Blue Eyes, így még 1000-rel nő a támadása. Szép gond. De ez nem lesz elég, hogy kiüss. A Beacon of Light miatt jelenleg 8-szor tudna támadni, de kijátszom a Bury from Different Dimension, hogy a kivont lapok közül az alternatív forsárkányt és a két Deep Blue Eyes visszakeverem, és itt 11-szer tud megtámadni. You worried now? Majd most megtudod, miért nincs esélyed el. Megtámadlak! Támadás! This is basically Berserker Soul. Támad tovább! Támad! Végezz ki! Aktiválom Slime-ot! I don't know if they actually did 11 times, but fuck at that point. Legalább az utolsó támadásra túlélni. Fel voltam készülve. Az utolsó lapom az Enemy Controller. Switch that bitch to attack mode and Végezz ki die. Neo Blue ultimate-ával! Akkor én nyertem. Excellent comeback. I also like the life point counter followed him to the ground. Még senki se tudott legyőzni. Rendben, most pedig add vissza Bencék lelkét. Muszáj lesz. Ebben állapodtunk meg. Vedd át az Isten kártyáimat. Micsoda? De hát nem is azért játszottunk. Tudom. De legyőztél. Téged illetnek. Nem vagyok méltó rá. It's a trick. Hát legyen. What could possibly go wrong? Oh, darkness, no! How do you not think this was gonna happen? You saw the darkness with the slifer. You really think it was 3 gods and be like, yeah, leave me alone. In person. Darkness? Te meg mit Because művelsz? before it was just supposed to be like a hologram or a visual representation. Now it's like legit. Ehhez kellett valaki, aki le tudja győzni mind a 3 istenkártyát, majd a kezébe vegye őket. Micsoda? Azzal, hogy megszereztem őket, csak neked segítettem. Bizony, mostantól én állítom a testedet. Ne! Tamás! Bence, Bézé. Köszönöm, hogy Tamás ilyen erős They broke párbajban with vezetett. Alexander De now. mostantól én irányítom. Mit műveltél Tamással? Semmit. Én már nem Tamás vagyok, hanem Darkness. Úgy csújtottak el a világtól. Rohadék! Megállítunk! Ne nevetessetek! Induljuk, mester. That was a good shot, but I still prefer the simplicity of Tamash reveals the god card with darkness hand and turns around. There was something simple to that. Also, there was also a nice detail I noticed at the end is since we have like official arts of the cards now and not like that temporary stuff, we don't have the blue, red, yellow anymore. It's just the cards. It's just the actual arts now that we have the official things. Honestly, that was a good reboot movie. It was a good start to the reboot and shows the promise into it. There are some parts I still prefer the original of, and I'm always gonna have nostalgia for the classics. But this was still a good start to it. It really was like an upgrade. Just I never thought it needed a reboot, but at least with this reboot, it was a good one the whole way through. It was fun to see and see things improve and all of that. And being able to condense the first 3 or 2, I guess, episodes into a movie, into one movie does help things and bring it all together, I guess. Everyone did a good job. The duels were well done. Oops, the Slifer duel was done by Schmirko. Nice. And everyone did a good job. There were parts where just we were like, I prefer that in the original and that in the original. But when you make a reboot, that's bound to happen, right? And Battle of God cards did really well view-wise. Now, the second movie, not so much. But the first one, absolutely. And we are, again, as I said before, we are getting another reboot movie. At least one more. Thomas just has procrastination. But, yeah, I just wanted to confirm that much. But, yeah, I still think that was a really dang good movie, which held up pretty well with time. And even though it's only about 3 years old, it still holds up pretty good. You don't want to go back and be like, that was lame. Just, yeah. At worst, it's just like, I prefer that than the original, but the reboot also has some things where it's like, actually, this one was better. Like, I do like all the extra lore bits we have now, thanks to this being a reboot, and us being able to go back and basically do some things differently. That again, that's the benefit of the reboots. Like, we can add the stuff that we added later and put it in here now. So, that's cool. I legit like that. Again, at worst, it's just like, there are parts where, like, the classic stuff, we're always gonna have nostalgia for that and be like, the good old days and stuff like that. But
The reboot does stand well on its own. It's just like, yeah, this still holds up pretty dang well. But yeah, overall, still a good movie that I would recommend checking out. And if you don't want to like see the originals or go through all of that stuff, and you just want to check out the main stuff, I can see why Tomasz wanted to just concise it all into one thing. Just like, you only gotta watch this stuff now. If you just want to watch honestly, if you just want to watch the freaking first movie just to yourself, it's a nice little short contained thing there. You can just watch that or watch the first original one, but both are good. Both are good. But yeah, that's the end of the Reboot movie. Now we've only got one left, and then we're all caught up in the movie series until Tomasz releases up the new one. But our little journey through the movie series soon's coming to an end. But while this door opens, another will soon open. But let's cross that bridge when we get to it. Until that time, thank you for watching. Hope you enjoyed. See you next time. I'll see you later in the Tournament of Power. Or the Shadow Tournament, or the movie tournament. Movie 2. I'll see you in Reboot Movie 2. Bye!